La Palma, a Kanári-szigetek csirkemelfiléje rengeteg lehetőséget kínál strandolásra és kirándulásra. Ám a meseszép tengerpartokra meg a varázslatos erdőkbe is el kell jutni valahogy. La Palma közlekedése azonban olyan, mint a tenger. Szeszélyes. Már a tömegközlekedés feladja a leckét, mert a Google utazás tervezőjével könnyen megeshet, hogy hiába várjuk a buszt. Itt ugyanis a buszmenetrend elég trükkös, ugyanis hiába keressük a buszok pontos érkezési időpontját a menetrenden. Alul a startállomásról történő indulás időpontjait láthatjuk, felül pedig azt, hogy ehhez az időponthoz mennyi percet kell körülbelül hozzáadni, hogy a busz az adott megállóba érjen. Ehhez komoly rutin kell, úgyhogy inkább nem próbálkozom vele, ha nem muszáj. Szerencsére a szigeten többek között a fent említett körülmények miatt a stoppolás teljesen elfogadott. Mi több, a szocializáció egy formája, ahol érdekes emberekkel találkozhatunk. A bázisomtól, Cueva del Aguától egy buszmegállónyira fekszik Santo Domingo, ahol a könyvtár is található. Ide járok internetezni és a videóimat feltölteni. Na de a lényeg, ha Santo Domingónál lefordulunk a tengerpart irányába, egy gyönyörű látkép mozgó elemeként sétálhatunk le az úton, közben pedig hegyi kecskékkel is ismerkedhetünk. Az út egy parkolóban ér véget, ami egy sziklaszír tetején van. Ez Puertito de Santo Domingo. Innentől gyalog kell folytatni a sziklás ösvényen. És ezt komolyan majd visszafelé, fölfele is megmászom? Én ezt komolyan gondolom? Hát úgy látszik. A part itt sziklás, a tenger pedig szeles, de egy természetes medencében nyugodtan fürödhetünk. De térjünk vissza a sziklaszírtre. Hogyha itt nem a kikövezett ösvényen indulunk el, érdemes jobbra fordulva leereszkednünk egy kanyargós, jóval kényelmetlenebb ösvényen. Ehhez zárt cipő és hosszú nadrág ajánlott. Vannak részek, ahol az ösvény különösen keskeny, és kötelek vannak elhelyezve kapaszkodó gyanánt, úgyhogy szögdécselni nem itt kell. De a 20 perces mászás megéri, mert egy gyönyörű homokos partra jutunk. A hely neve Playa de Bujarén. Május elején, április végén már látszik a part homokos része, mert hogy a víz tavasszal visszahúzódik, felfedve a homokos részeket. Télen inkább a köves részek látszanak, április vége felé pedig elkezdenek előbújni a puha homokos részek. A Cueva del Aguához legközelebb eső strand Callejoncito. Callejoncitóra korán másztam le, itt még alig látszik a homok. De legalább jókat lehet szögdécselni a sziklákon.
sok meredek sziklafal után szerettem volna végre olyan strandot is látni, ahova nem kell lemásznom, úgyhogy meglátogattam a Barlovento melletti La Fajana strandot, ahol a tengervizét kis medencékbe terelték a nyugat fürdőzésért. Itt már több ember akad, van azonban kultúrált mosdó, ahol átöltözhetünk, sok árnyékot adó napernyő és 2 étterem is. Természetesen nem csak strandolni, hanem kirándulni is érdemes La Palmán. Ha Las Triciasban elindulunk a Buracastúra ösvényen, festői tájak és gyönyörű házak között vezet az utunk olyan barlangokhoz, amelyekben a sziget őslakosai éltek. Némelyik még ma is használatban van. De nekem a legjobban az ösvény mellé kihelyezett apró kézműves szuvenírek tetszettek, amelyek mellett kis perselybe lehetett dobni a portéka árát. Errefelé úgy látszik, menő a bizalom. És ne feledkezzünk meg a több száz éves sárkányfákról sem. A másik sziklamászás nem igénylő hely a Los Llanos mellett található Tazacorte strand, ami a legkényelmesebb mindközül. Miután a busz lemászott helyettünk a hegyoldalon, közvetlenül a strandnál tesz le, ami egy igazi üdülőparadicsom. A mosdó és az öltözőfülke itt is alapfelszereltségnek számít, és ha a fürdőzés után lemosnánk magunkról a sós tengervizet, zuhanyzók is rendelkezésre állnak. És ami a legfontosabb információ, hogy itt a legfinomabb a mangós és a marakujás fagylalt. Köszönöm, hogy elkísértetek erre a csodálatos 4 hétre La Palmára. Ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot, ha pedig tovább követnétek az utazásaimat, iratkozzatok fel a csatornámra. Legközelebb Franciaországból jelentkezem. Sziasztok!